nem szereztek több tízezren hamis iratokkal magyar állampolgárságot, a Külügyi Bizottság fideszes elnöke szerint. Németh Zsolt elismerte, hogy voltak próbálkozások a csalásra az egyszerűsített honosításnál, de szerint ezeket a magyar hatóságok kiszűrték. A botrányt kirobbantó cikk szerzője szerint viszont irreálisan kevés csalót kaptak el. Az ellenzék szigorítana az ellenőrzésen. Vidós Mihály riportja. Teljesen megalapozatlannak tartjuk azt a híradást, ami először az Indexnek a hasábjain jelent meg, hogy több tízezer hamis magyar állampolgárságot sikerült volna szereznie oroszoknak, ukránoknak, szerveknek. A Honvédelmi és Rendészeti és a Nemzetbiztonsági Bizottságok együttes zárt ülése után mondja ezt Németh Zsolt. A Külügyi Bizottság elnöke az Indexen múlt kedden megjelent cikk sorozatra utal. Ebben azt írták, hogy akár több tízezer olyan nem magyar is élt az egyszerűsített honosítás lehetőségével, akiknek erre nem lett volna joga. Főként oroszok, ukránok és szerbek az uniós állampolgárság nyújtotta előnyök érdekében. Még olyan videót is mellékeltek a cikkhez, amelyben a készítők a honosítás lehetőségét ajánlatják a nézőnek. Az egyszerűsített honosítás folyamatát egy-egy magyar járási hivatalban vagy diplomáciai szervnél lehet elkezdeni. Itt iratokkal kell igazolni a magyar származást, és a hivatalnoknak meg kell győződni a jelentkező magyar nyelv tudásáról is. Ha mindkettő stimmel, akkor a bevándorlási és állampolgársági hivatal elbírálja a kérelmet, majd az újdonsült magyar állampolgár már le is teheti az esküt. Az Index verziója szerint sokan úgy hekkelték meg a rendszert, hogy egyszerűen lefizették a hivatalnokokat, akik ezért a származást és a nyelvtudást is örömmel igazolták. Ezután minden úgy zajlott, hogy a honosításra jogosultaknál. Az Index szerint több ezren tettek így magyar állampolgársági esküt. Ez a probléma, ez nem létezik, és ami probléma az az, hogy a határon túli magyarok ellen próbálják bizonyos politikai erők hangolni a magyar közvéleményt. Németh Zsolt szerint a belügyminisztérium adatai is bizonyítják, hogy a trükközőket kiszűri a rendszer. 2011 óta ugyanis 661 ezren kezdeményezték az eljárást, közülük 633 ezren meg is kapták a magyar állampolgárságot, több mint 21 ezer ember kérelmét utasították el. Visszaélések miatt 256 büntető eljárás indult, amely 1032 ember kérelmét érintette. Úgy ítéljük meg, hogy nem szükséges a jogszabályoknak a szigorítása, a módosítása. Ez egyszerűen irreális, még akkor is, hogyha olyan hatékonysággal működne a magyar állam, mint mondjuk a holland. Az Indexes cikk szerzője is ott van a sajtótájékoztatón. Szalai Bálint szerint egyszerűen ki lehetne mutatni, hogy melyik önkormányzatoknál csalhattak tömegek a honosításnál. Meg kell nézni, hogy mondjuk Hajdúdorogon, hogyha ötször annyian adtak le állampolgárságot, mint Nyíregyházán, akkor meg kell nézni, hogy ez miért lehetséges, hiszen Hajdúdorog messzebb is van, és kisebb is. Azt sem lehet mondani, hogy ez tömegesen fordulna elő, de sajnos ebben az eljárási rendben benne van a visszaélés lehetősége. A Nemzetbiztonsági Bizottság szocialista elnöke szerint változtatni kellene az egyszerűsített honosítás jelenlegi szabályain. A nyelvismeret esetében adott esetben a magyar felmenők vagy magyarországi valószínűsített magyarsági vagy magyarországi kapcsolat tekintetében én azt gondolom, hogy az ellenőrzést mindenképpen szigorítani kell, a nyelvismeretet azért egyértelműbben kell ellenőrizni, itt van szükség módosításra. Az egyszerűsített honosítással élők közül eddig mindössze 21 embertől vonták meg a magyar állampolgárságot, de a 630 ezer már megadott honosítást senki nem fogja újra átnézni a csalók kiszűrése érdekében. Vidós Mihály, Hír 24.